Srácok, ebben a mai videóban megint Brawl Stars-ozunk. Ja, már ezen a napon már csináltam kettőt, ez most lesz a harmadik. Ja, és aki új a csatornához, az légy szíves iratkozza fel, és nyomd be a csengőt, mert nagyon szeretlek titeket. Légy szíves iratkozzatok fel, szóval menjünk is bele a videóba. Most lealakítok is, mert el kell mennem. Oké, visszajöttem, srácok, csak véletlenül megnyomtam pár dolgot. Felhívom most a tesómat, majd ő is köszönni fog itt. Szóval hívlak. Hogy kell téged meghívni? Itt van. Benn vagy? Nem bajtoltalak. Szóval srácok, itt a kis tesóm. Köszönj. Sziasztok! Ja, 8 éves, meg 11. Szóval úgy kezdjük ezt a mai videót. Oké, akkor mi most megyünk. Oké, kicsit. Oké, srácok, akkor mehetünk. Oké. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Egy percet tett már videóba. Nem többet. I'm only here for the trophies. De ne lövöld ez! De itt lőttél! Parfüm! Oh, I can finally breathe again. Look at me! Not from that angle. Mackós gyerek. Rika, együtt lőjünk minden ellenségre, oké? És most gyere be és itt maradjál, hogy szerezzél izét. Rika, van egy olyan jó ötletem. Legyen az, hogy na srácok, most a kis tesómmal beszélgetek. Megbeszéljük azt, hogy egyszerre lövünk egy ellenségre, és ha 2 ellenség van, akkor az egyiket megöljük. Not from that angle. Még majd akkor kell, ha nagyon kevés százalékon van, mert ha azt berakod, akkor felviszi az életedet. Egy ilyen életfelvívő. Ott van! Oké, meg is öltünk. Megnyertük elsőre, srácok. Milyen jó volt ez! Amúgy ez nem tartott olyan sok, sok időig, de jó volt ez. Not from that angle. Mid. Star drop. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Na, srácok. Megint megyünk szerintem egyet. Jössz egyet, Réka, megyünk. Ready, oké. Na, amúgy nekem ez a kedvenc filmem, mert ezzel nyert. Amúgy ma reggel is játszottam többször, és megnyertem. Nagyon sokszor. Mi a? Hashtag I'm so gonna win everything. Nem lőttem, te lőttél. Nekem parfümöm van. Bolyunk el, gyere. Rentáljunk egy kis ideig. Menjünk. Ne hallj meg! Csinálta. Miért nem mozogtál? Nem mozogtál. Bruh. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Oké, menjünk még egyet. Hashtag I'm so gonna win everything. Nem szabad ezt hitteni. Mi kell ma. Mi a? Hogy ezek ranked játékosok. I'm so gonna win everything. Nekem egy kicsit akadozik a játék, mert azt mondja, hogy nincs net.
Figyeld az újadat. Gyere be. Be ide, gyere, be ide. Ne lőj sehova. Csak az irányító és tartsd minden messzebb az őrült, amennyire csak tudod. És majd ha akkor elnyomhatod. Fújja a parfümöt! Ja. Van egy parfümös. Simán meg tudjuk ölni együtt. Ja, nem oda. Már elment. Jön a macis. Oké, megölték a macist. Óvatosan. Nem menj el! Ne, Réka, maradj! Kicsit menjél beljebb az izétől. Beljebb. Várj. Direkt keressenek minket, és majd nagyon kicsi lesz a gáz akkor. És ha megtalálnak, akkor meghaltunk. De nem haltunk meg magunk. Bro, gyere be! Kevés százalékon vagy. Gyere ide be! Ne, újra fog falolni az izéje. Menjünk érte. Meg kell... Pedig leszpánoltam az izét, mekkora hülyeség ez! Csalt! Pedig... Leszpánoltam az izét! Csalt a gyerek! Leizéltem, azt megölt egyből. I'm only here for the trophies. Bro, miért ilyen kevés izét szerzek mostanában? Ó, questeket csinálok. Deal 6000 damage with right code, darling, Jackie. Én most a legnagyobb százalékú streamer vagyok. Úgyhogy bemész, és akkor itt van, hogy power, és akkor ott írja. A tiert azt ne nézed. Mert nekem, ha lenne 200 000 izém, akkor amúgy figyeld, Réka, hogy mindjárt megszerzem az mind a 4-et. Mert ezzel már a skin, ezzel már rohadt sokat update-eltem. Amúgy ez a Lego Post skinnem. Melyik izével néz? Tudok upgrade-elni. Nem tudok upgrade-elni. Réka, tudtad, hogy van olyan, hogy ranked? És amúgy a rankedban is tudsz szerezni ilyen stardropokat, ranked stardropokat. Oké, mehetünk? Ready. Csak másnak kinézetben. Nekem mindjárt feltöltődik. Hát a izén. Kétszer tudok izélni. Kétszer tudom megcsinálni a izémet. Figyelj, Régo, ott ér a kettőtől. Ez az izé miatt.
az izét. Tier 8-at, és akkor nem engedi meg. Ez az, mit szereztem. Star Dropot. Egy Super Rare. Epic Star Drop. Epic Star Drop. Azt hittem szerzek a whisky, mert az jó. Messi. Don't mess with the ball! Amúgy tudod, hát izéjem, Mortis az egy ilyen izé. Ja, de miért tanulgat? Annyira, hogy ki... Engem itt miért a játék? Oké, nem hagytam meg. Arra! Én öltem meg ma megint. Szegényedik, nem szeretek kérdezni. Nincs csak 10-et. Ilyen. El Primo. Az El Primo az 12-es tíren van. Figyelj, Réka, 12-esen az El Primo. Tír 12. Na például. Meg a shopba vagyok. Bro. Mortis Hypercharge. PSG Shelly. Radizia. Nem is Daisy Rolling. Na srácok, sziasztok, ennyi volt a videó, majd még csinálok videókat.